Megtelt a Váci Mihály Kulturális Központ az Idősek Világnapja alkalmából tartott városi ünnepségen. Az ENSZ 1991-ben rendezte meg először az Idősek Világnapja programsorozatot október 1-én, azóta minden évben megemlékeznek az idősekről. A cél az, hogy felhívják a figyelmet a méltóság teljes időskorra. Megteremtették számunkra azt a lehetőséget, hogy békében és biztonságban nőjünk fel, és tehessünk aktív időszakunkban az országért és ezért a városért, hanem azért is, mert ők egy olyan korszakban tették ezt, amikor nem volt annyira könnyű és jó helyzetük, mint amelyben mi vagyunk, meg a gyerekeink is. Ezt lényegében azoknak az embereknek köszönhetjük, akik most élnek és nyugdíjban vannak. Fontos az idősek visszaintegrálása a gazdaságba is, hiszen az európai országok többségében évről évre csökken az aktív dolgozók aránya. Az idősek foglalkoztatásával azonban ez az arány növelhető. Nem maradjanak bent a négy fal között, hanem próbáljanak alkotni, próbáljanak aktívnak lenni, próbálják kiírni, kibeszélni magukból azt, amit gyermekkorukban, fiatalkorukban tapasztaltak, és emellett vagyunk mi elkötelezettek, ezért van idősügyi tanácsa Nyíregyháza városának, ezért ülésezik ez szinte minden hónapban, hogy azokat a problémákat, panaszokat az önkormányzat is meghallja, ami a nyugdíjas embereket foglalkoztatja. Jelenleg körülbelül 600 millió 60 év feletti él a világon, és az előrejelzések szerint számuk 2025-re akár meg is duplázódhat.